Na, hát nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket, sziasztok! Én először vagyok itt online előadásban, a termékinformációs előadásokban, és a mai előadásnak azt a címet adtam, hogy kezedben a vitalitás. Nyár van, elindultunk itt a lejtőn, kitört a nyári szünet, mindenkinek szerintem egészen más dolgai vannak, főleg akinek gyerekei, unokái vannak, az most új feladatok elé néz, és hát szerintem a nyár egy picit mindenkinek más, mindenkinek megváltoztatja az életét, mindenki másképp készül, mindenki reméli, hogy minél hamarabb eljön most már a pihenésnek az ideje, úgyhogy én sem húzom tovább az időt, megosztom veletek a diasoromat, amit mára készítettem, és hát akkor nézzük meg, hogy mivel is készültünk mára. Visszamegyek egyet, és akkor na. Hát reméljük, hogy akkor most már majd megosztódik a diasorom is. Egy pici türelmet kérek szépen tőletek. Akarja elindítani a diáimat, de majd mindjárt ráveszem. No. Jelezzetek, hogy megjelente az első diám, és sikerült-e megosztanom. Szuper! Nagyszerű. Tehát a kezedben a vitalitás, ezzel folytatjuk akkor a továbbiakban, és akkor nézzük a diasort, hiszen a nyár az mindannyiunk számára ad feladatokat. És hát ugye nagy kérdés, hogy ugye nyáron talán egy picit kevésbé kívánunk enni, mit tegyek, mit ne egyek, hogy jól érezzem magam, hogy azért a vitalitásom megmaradjon, hogy mégis egészségesen táplálkozzak. Szerintem ettől a mondattól csak egy mondat hangzik el gyakrabban nők szájából, mégpedig az, hogy mit vegyek fel. Nem? Körülbelül. A javaslatom, hogyha nagyon röviden kellene ezt a témakört elintéznem, akkor az lenne, hogy mindenképpen nagyon könnyű ételeket egyetek, sok hideg gyümölcsöt, zöldséget fogyasszatok, és semmiképpen ne a nehéz, zsíros ételeket válasszátok, vagy a cukros üdítőket válasszátok, és ami talán a legfontosabb, hogy a megfelelő folyadék fogyasztásról ilyen melegben, ilyen időben, akár ilyen párás, füllett időben is, mint amilyen ma van, biztos, hogy megfelelő módon kell gondoskodnunk. A nyárra szerencsés abból a szempontból, hogy nagyon sok minden áll rendelkezésünkre. Itt vannak ezek a fantasztikus piros bogyós gyümölcsök, itt van a spárga szezon, amire nagyon kell figyelni, hogy minden megfelelő frissességet és hűtést igényel, úgyhogy amikor a kezetekben van valamilyen élelmiszer, azt abból, hogyha fogyasztottatok, akkor azonnal betenni a hűtőbe. Ilyenkor ezt szoktam mondani, hogy nem kell megvárni, míg kihűl a húsleves, hanem le kell hűteni, és azonnal be kell vágni a hűtőbe, mert hát a zöldséges ételek azok még hajlamosabbak ugye a romlásra, úgyhogy nem mindegy.
Viszont akármennyire igyekszünk egészségesen, változatosan, színesen táplálkozni, akkor is egy jól beállított étrend mellett is bizony szükség lehet a táplálkozási hiányosságainknak a pótlására. Ehhez viszont, hogy ezt pótolni tudjuk, megfelelő étrendkiegészítőket, megfelelő minőséget kell választanunk. Nagyon nehéz azoknak az embereknek, akik még nem tették le a voksukat, vagy nem ismerik ezeket a termékeket, hiszen olyankor megfelelő kritériumok alapján el kell indulniuk, és étrendkiegészítőt kell keresni. Leginkább mi alapján választunk étrendkiegészítőt? Az alapján, amit ajánlanak nekünk. A szájhagyomány, a szájreklám, a leghitelesebb reklám, én azt gondolom, úgyhogy ha ti jól néztek ki, jól érzitek magatokat, azt kérdezik tőletek az ismerőseitek, hogy mitől érzitek magatokat állandóan ilyen kirobbanó formában, mitől bírjátok a mindennapi megterhelést, mitől van megfelelő teherbíró, munkabíró képességetek, akkor igenis el kell mondani, hogy ezektől a termékektől, és javasoljátok másoknak is. Ha valaki állandóan ernyett, fáradt, kedvetlen, valószínűleg nem fogják tőle megkérdezni, hogy mit fogyasztasz, mert én is ilyen szeretnék lenni. Fantasztikus terméktárházunk van, ugye az aloe italoktól kezdve az étrendkiegészítőig, a sport és súlykontroll termékeinkig, de akár a méhészeti termékekről is fogok ma néhány szót mondani nektek, hiszen a vitalitásban ezek is szerepet játszhatnak. Mitől olyan minőségiek ezek a termékek? Nem fogok részletesen beszélni ezekről, de tudnotok kell, hogy az a fajta vegyszermentes környezet, ahol termesztik az aloét, azaz ökotermesztés, az, hogy az ültetvényeink megkapták a biominősítést, mindenképpen garantálja azt a fajta minőséget, amit az aloe verán képvisel. Az, hogy a táplálék kiegészítőinknél, a termékeinknek a gyártásánál a partnereinket úgy választjuk ki, hogy a megfelelő minőségre, biztonságosságra, a használatra vonatkozó elvárásaink azok meglegyenek, és nem pedig fordítva, úgyhogy nem a legolcsóbb alapanyagot választjuk, hanem a legminőségibbet, és hát az a 46 éves tapasztalat az bizony bőséges ahhoz, hogy a megfelelő minőséget mindenképpen garantálni tudjuk, és olyan aloe verát nyújtsunk, és olyan aloe vera alapú termékeket tudjunk gyártani és a kezetekbe adni, ami gyakorlatilag megegyezik minőségében, tápanyagtartalmában, a frissen termesztett aloénak a tápanyagtartalmával, minőségével, és mindezt úgy, hogy semmiféle tartósítószert nem tartalmaz, cukormentes hozzáadott cukrot egyik gélünk sem tartalmaz, és megőrizzük azokat a tápanyagokat, hasznos tápanyagokat, a vitamin, ásványi anyag tartalmát ennek a gélnek, ahogy azt nekünk a természet megalkotta. Természetesen választhatunk a vitalitásunk szempontjából bármelyik gélből. A naturgélről azt szoktam mondani, hogy az sosem rossz választás. Az bárkinek bármikor fogyasztható, de a mangós gélnek kiemelném az emelt béta-karotin tartalmát. A barackos nagyon finom, úgyhogy gyerekek szerintem ezt a kettőt, a mangosat és a barackosat imádni fogják, és hát aki pedig a kifejezetten picit savanykásabb natura bizeket kedveli, azok pedig nyugodtan választhatják ugye a berry nektárunkat is. Aki sportol, aki mozog, akinek az ízületei akár a nehéz fizikai munka által, akár a sport által terhelve vannak, azoknak pedig elsősorban a Freedomot fogjuk ajánlani, hiszen a benne lévő szerves kéntartalmú anyagok, a glükozamin, a kondroitin szulfát és a metilszulfonil metán segítenek megőrizni az ízületeink épségét és a megfelelő egészséges ízületi működéseket ugye fenntartani. A kis gélek, imádom őket. Egy női táskába, de szerintem még egy férfi táskába is beleférnek, mert a női táskába még a nagy gél is belefér, ez a tapasztalatom, de ezeket bárhova magunkkal tudjuk vinni, bármikor föl tudjuk bontani, ha a család tagjai különböző géleket fogyasztanak, akkor pedig ezeket a kis géleket sokkal-sokkal egyszerűbb tárolni, ugye, a hűtőszekrényben, és egyszerre keveset kell kibontani, úgyhogy semmi probléma nincs akkor sem, hogyha valaki ki esetleg beleiszik, vagy belehúz. Én legalább naponta egy ilyen gélt biztosan megiszok. Ha ez elmaradna, akkor meg szoktam találni a hűtőszekrényben ilyen félig megbontott géleket, és akkor a maradékokat mindig gyorsan beszittyózom.
Az gélek mellett azonban, hogyha a vitalitásunkra szeretnénk figyelni, a vitalitásunknak a kulcsa az alap felszereléséhez gyakorlatilag hozzátartozik az, hogy az immunrendszerünk és a bélflóránk megfelelő legyen, megfelelő épségű és megfelelően jól figyelő állapotban, abszolút odafigyelő állapotban legyen, készenlétben álljon az immunrendszerünk. Ehhez viszont én a gélek mellé még két készítményt feltétlenül szoktam ajánlani, ez pedig az Immublend és a probiotik. Az Immublendben lévő anyagok, a cink, a C-vitamin, a D-vitamin mindenképpen ugye az immunrendszer épségének a megőrzésében nagyon nagy segítség, nagyon nagy támasz lehetnek nekünk, de ott vannak benne a fruktooligoszaharidok, ezek az úgynevezett prebiotikumok, amelyek a normál bélflóra fenntartásában résztvevő baktériumoknak a kizárólagos táplálékai. Ebből tudnak jól lakni, ebből tudnak létezni, ebből tudják ellátni a funkcióikat ezek a fantasztikus baktériumok. És hát van még benne néhány anyag, ugye én most a cinket emeltem ki, ami viszont nem csak az immunrendszer megfelelő működéséhez, vagy a sejtek oxidatív stresszel szembeni védelméhez járul hozzá, hanem bizony a normál szellemi működés fenntartásához is, és az abszolút az energiagyártási, energiafenntartási folyamatainkhoz is hozzájárul, úgyhogy mindenképpen egy hasznos segítség lehet az Immublend, akár az itthoni létünk alatt, akár pedig az utazásaink alkalmával, és hát a bélflóránknak az épsége az alapvetően meghatározza a vitalitásunkat. És hát itt van az egyik kedvenc termékem, ez pedig a probiotik, ami egy nagyon különleges, a piacon azt gondolom, hogy abszolút egyedülálló termék, hiszen 8 milliárd egységnyi baktériumot, 6 szinergiában működő baktérium törzset tartalmaz, egy olyan védett technológiával, olyan különleges gyártási folyamattal előállítva, ami az élő képességüket ezeknek a baktériumoknak megőrzi, és a szaporodási képességüket is, úgyhogy a bélrendszerbe bejuttatva a kolonizációs képességük zseniálisan továbbra is működni fog ezeknek a baktériumoknak, és el tudnak jutni oda, ahova szántuk őket, úgyhogy a bélrendszernek az épségét, a bélflórának az arányait és a megfelelő működését ezáltal nagyon-nagyon jól tudja segíteni a probi. Létezik ugye egy bél agytengely, nagyon sokszor beszélünk ma erről, az elmúlt évek kutatásai egyértelműen bebizonyították, hogy az épp mikrobiom, a jól működő mikrobiom, a jól működő bélrendszer, az bizony nagyon nagy hatással van az agyműködésünkre, a kognitív funkcióinkra, a szellemi funkcióinkra is, és hát ilyenkor is azt gondolom nyáron is abszolút észnél kell lennünk, sokkal másabb feladatokat kapunk, egy nyaralás megszervezése, egy kicsit továbblátó gondolkodásmód, az mindig a hasznunkra válhat, úgyhogy a gondolkodási funkcióinkat is tudjuk a megfelelő bélrendszer, a megfelelő mikrobiom épségével feltétlenül segíteni. És hát a folyadékfogyasztás nagyon fontos, hiszen sem az agyunk, sem pedig a szervezetünk, sem pedig a vitalitásunk nem lesz megfelelő, és nem tud megfelelően működni, hogyha nem juttatjuk elegendő folyadékhoz a szervezetünket. Ehhez ajánlom nektek ezt a fantasztikus teát, ami a benne lévő fűszer növényekkel részben nagyon finom, viszont hogyha nem teszünk bele cukrot, semmiféle olyan anyagot, amitől az íze megváltozna, lehűtve egy nagyon üdítő, frissítő, teljesen kalória, koffeinmentes, csársavmentes folyadékot tudunk fogyasztani. Ajánlom, hogy előző este készítsétek el, hűtsétek be, és másnap vigyétek magatokkal, esetleg még kiegészíthetitek néhány ilyen kis stickes változattal, amiről a továbbiakban mindenképpen majd lesz szó. Aztán itt van egy zöldségtabletta, ugye, amit árpafű, zöld árpa, tarackbúza és lucernának a keveréke, egy kis mézzel, illetve kelyemborssal megfűszerezve. Azért ajánlom főleg nyáron, mert nagyon jól segít helyreállítani a bélflórának a pH-ját, és ezt fenntartani, illetve rostanyagokat tartalmaz, és hát azért utazások során, meg utazások után, amikor mondjuk egy hosszabb repülőút után megérkezünk, repülős kajai étkezések után megérkezünk a kiválasztott célpontra, lehet, hogy egyeseknek okoz gondot az,
az is, hogy hogy menjenek el a fürdőszobába, és a bélrendszerük az milyen lassan és milyen gyorsan alkalmazkodik ugye az új helyzethez, az új ételekhez. Úgyhogy a zöldségtabletta akár gyerekeknél, akár felnőtteknél ebben az esetben nagyon sokat segíthet a barátjával együtt, ugye a fiberrel, ami a vízoldékony rostokat tartalmazza, és nem csak a telítettség érzetet tudja adni ilyen módon, hanem ha bőfolyadékkal fogyasztjuk, akkor a vízoldékony rostok segítik a bélrendszernek a működését, segítik a bélflórának a fenntartását, és szinte biztos, hogy szükség van rá, hiszen nem fogyasztunk, Magyarországon nagyon-nagyon kevés rostot fogyasztunk, gyakorlatilag körülbelül a felmérések szerint a fele rostot fogyasztjuk annak, mint ami szükséges lenne, mint ami nagyon-nagyon jót tenne a bélrendszerünknek. És hát, ha már egyszer bélagykontroll, akkor ha a bélrendszerünket rendbe szedtük, akkor bizony az idegrendszerünket is támogatni kell, és az idegrendszerünknek a támogatására feltétlenül ajánlom mindenkinek a B12 folsavat, ami nem csak ugye az egészséges idegi folyamatok a vérképzés során járul hozzá, a támogatásával a mindennapi életünkhöz, de bizony kell az, hogy az idegrendszerünk rendben legyen, hiszen egy picit a fejünknek, az agyunknak, a gondolkodásunknak is meg kell pihenni, és hogyha már egyszer elutaztunk, meg nyaralunk, akkor jó lenne, hogyha minél hamarabb ki tudnánk kapcsolni a mindennapi mókuskerékből. Nem tudom, hogy ki hogy látja, nekem biztos, hogy szükségem van egy hétre ahhoz, hogy egyáltalán kikapcsoljon az agyam, és ne azzal foglalkozzak, hogy úristen, mit hagytam otthon, mit kellett volna még elintéznem, mi nincs rendben, mit kellett volna befizetni, és egyáltalán az ember a mindennapi verkliből valahogy ki kell, hogy lépjen, és ehhez tud segíteni bennünket a B12 folsav. Aztán itt vannak ezek a fantasztikus méhészeti termékek. Nem is gondolná az ember, hogy a vitalitásunkban mekkora szerepet játszhatnak. A méz az az azonnali vitalitást, azonnali energiát adhatja, de az idegrendszerünk működése szempontjából elsősorban a Royal Jelly-t ajánlom, a propolis pedig visszatérve egy kicsit a bélműködésünk, meg a mikrobiom épségére, a védelmi szempontjai miatt, az immunrendszer támogató hatása miatt, például amikor új idegen ételekkel találkozik a bélrendszerünk, ilyen esetekben messze menően ajánlom, úgyhogy az utazások során feltétlenül tegyétek be a táskába, és ne hagyjátok otthon a propolis tablettát. Aztán, ha már gondolkodunk, ha már egy kicsit ugye másféle aktivitással kell gondolkodnunk, akkor segítsük az agyműködést más módon is, segítsük gyógynövényekkel, segítsük például a rózsagyökér kivonatával, vagy a bakopa kivonatával, amelyek segítik a koncentrációt, javítják a memóriát, javítják az agyműködés, az egészséges mikrocirkulációt, és ezzel járulnak hozzá ugye az agyi teljesítménynek a megfelelő minőségéhez, és a megfelelő szellemi működésekhez ezek a kivonatok, amelyek egy zseniálisan összeállított komplexben, komplexként együtt vannak benne a Focus nevezetű készítményünkben. Ha pedig netalántán valaki ilyen nyári tanfolyamokra készül, hát ilyen melegbe bennülni egy teremben, és akár egy angol vagy nyelvi tanfolyam, vagy bármilyen tanfolyamot elvégezni, szerintem sokkal nagyobb megerőltetés, úgyhogy a koncentrációt elősegíteni ilyenkor, vagy egy vizsgaidőszakot, vagy még az érettségikre esetleg támogatni a gondolkodásunkat, a Focus egy nagyon nagy segítség lehet. Fontos, hogy nyáron is ellássuk a szervezetünket vitaminokkal, ásványi anyagokkal, főleg aki melegben nem tud enni, azoknak feltétlenül fontos, hogy megfelelő ásványi anyagokhoz, vitaminokhoz jusson a szervezete. A C-vitamin alapvető, és azt gondoljuk, hogy mindenképpen ebből biztosan fogyasztunk eleget, nem úgy gondolom, úgyhogy most kiemeltem a C-vitaminnak azokat az állításokat, amelyek ugye az egészségre vonatkozóan tehetők, és egyértelműen nagyon hasznosak lehetnek számunkra. A C-vitamint azért kell fogyasztani, mert részt vesz, hozzájárul a normál energiatermelő anyagcseréhez, vagy hozzájárul az idegrendszer normális működéséhez, a normál pszichológiai funkciókhoz, és a fáradtság, kimerültség csökkentéséhez. Úgyhogy ha elmegyünk egy kicsit kirándulni, sportolni, estére ugye már kikertészkedtük magunkat, és már csak a kapát kell kivenni a kezünkből, mert a derekunk az úgy maradt, akkor bizony érdemes ugye a vitaminok, ásványi anyagok felé fordulni.
szabadulni. Vagy itt van a kids vitamin, ami nem csak a gyermekek kognitív fejlődéséhez járul hozzá a hatóanyagaival, hanem a felnőttekéhez is, és hát a normál energiatermelő anyagcseréhez, a normál oxigén szükséglethez, a normál oxigénellátáshoz, és megint csak a fáradtság kimerültség csökkentéséhez járulhat hozzá az a benne lévő 20 féle nap által érlelt zöldséggyümölcs, amit nem biztos, hogy a gyerekeinkben mindig bele tudunk diktálni. Az sem biztos, hogy magunkba bele tudjuk diktálni, viszont ez a vitamin nem tartalmaz cukrot, tartósítószert, meg színezőanyagot sem. Ha messzire utazunk, és kicsit meleg van, mondjuk 40 fok körüli hőmérséklet van a külső mérhető hőmérsékleten, vagy a tengerpartra is magunkkal akarjuk vinni a vitaminunkat, akkor válasszuk az immungamit, hiszen a tápióka keményítőnek köszönhetően ez a vitamin biztos, hogy nem fog összeolvadni a táskánkba, és nyugodtan egész nap ezt a fantasztikus mangó trópusi ízt tudjuk fogyasztani a benne lévő ugye cinkkel és 10 féle vitaminnal. Egy nagyon-nagyon jó választás lehet, hogyha valaki például melegbe utazik, vagy meleg éghajlaton tölti a nyarat, vagy a nyaralását. És hát itt van a déli is, ami szintén nem fog összeolvadni, de biztosítja az 55 tápanyag keverékével azt a fajta kiegyensúlyozott alapvető tápanyagbevitelt, amire vitaminokból, ásványi anyagokból, zöldségekből, gyümölcsökből feltétlenül szükségünk van. Mindezt egy tökéletesen felszívódó formában, úgyhogy attól nem kell tartanunk, hogy ezt újdonságként ismeri fel a bélrendszerünk, és nem akarja majd megemészteni, ez biztos, hogy meg fogja emészteni, és föl fogja szívni. Aztán, hogyha sokat sportolunk, sokat biciklizünk, kirándulnunk kell. Én például, ha egyszer elutaztam valahova, sajnálom az időt az alvásra, én biztos, hogy azt a környéket bejárom, én reggeltől estig bírok menni, és hát ilyenkor fokozott szükséglet lehet ugye ásványi anyagokra. Kalcium, magnézium, ami nem csak a csontozat fenntartásához szükséges, hanem bizony a megfelelő izomműködésnek a biztosításához is, de vannak benne olyan kellátos formában, jól felszívódó formában lévő ásványi anyagok, mint például a vas, amelyek a fáradtság kifáradás csökkentéséhez járulnak hozzá, vagy akár a normál szellemi működésünket tudják támogatni. A Forever kalcium hasonló összetevőkkel az izomműködést, az izomfunkciókat, a normál immunrendszeri működéseket tudja támogatni, és feltétlenül szükségünk van rá, hogyha fokozottabb mértékben használjuk az izomzatunkat és a csontozatunkat. És hát azt is tudnunk kell, hogy a jó keringés a biztosítéka annak, hogy a tápanyagok és az oxigén eljusson a megfelelő szerveinkhez, eljusson az izomzatunkhoz, eljusson ugye az érrendszerünkön keresztül akár az agyunkhoz. A jó keringést is biztosítanunk kell, ha jó tápanyagellátást és oxigénellátást szeretnénk. Ha már a szív- és érrendszer, akkor nagyon fontos kiemelnünk azokat az antioxidáns hatóanyagokat, azokat a polifenolokat, polifenol tartalmú lilás, pirossas anyagokat, mint például a paradicsomban lévő likopin, ami hasznunkra lehet, vagy az áfonyának a polifenoljai. De a brokkolitól kezdve a kurkumáig, ugye a színes zöldségek, gyümölcsök mind-mind tartalmaznak olyan fontos antioxidánsokat, amelyek az egészséges szív- és érrendszer működésében, kialakításában szerepet játszanak, és ott van az omega-3 zsírsavakat tartalmazó tengeri hal vagy ladac, amelynek a fogyasztása feltétlenül a szív- és keringési rendszerünk egészségét szolgálja. Ha ezekből nem fogyasztunk elegendő mennyiséget, mondjuk nem eszünk meg napi 20 deka hidegvízi tengeri halat vagy lazacot, akkor mindenképpen pótoljuk ezeket a tápanyagokat étrendkiegészítőkkel. Az RTX-ben lévő EPA és DHA a szív- és érrendszer megfelelő működéséhez tud hozzájárulni, de csak akkor, ha ezt megfelelő mennyiségben visszük be. A kedvező hatás naponta 250 mg EPA és DHA bevitelével érhető el. A DHA ezen kívül a normál agyműködés és az egészséges látás fenntartásához is hozzájárul, ahhoz viszont, hogy ezt a hatást elérjük, csak a DHA-ból szükség van 250 mg napi bevitelére, úgyhogy nem véletlenül van ráírva a készítményre, hogy a javasolt mennyiség
az ugye 6 darab kapszula, akár 3-3, én sokkal jobban szoktam javasolni a reggeli esti bevitelt, mert ha valaki 3x2-re osztja el, akkor az egyrészt olyan gyógyszeresen hangzik, ezt meg ugye nem szeretjük, másrészt meg a déli adag szinte biztos, hogy ki fog maradni, mert vagy elfelejted, vagy nem viszed magaddal, vagy mással vagy elfoglalva, úgyhogy sokkal egyszerűbb az, hogyha reggel vagy este veszed be ezeket a termékeket, semmiféle gond nincsen abban sem, hogyha egyszerre fogyasztod el, viszont hozzá tudsz jutni az omega-3 zsírsavakhoz, amelyek a szív és a keringés működéséhez hozzájárulhatnak. Aztán itt van az RG Plus nevezetű termékünk, amely az L-arginin nevezetű aminosavat tartalmazza, ami egyébként egy szemi-esszenciális, tehát nem mindig minden esetben szükséges aminosav, de adott esetben nagyon gyakran válik esszenciálissá ez az aminosav, ami nagyon fontos, hogy fokozza a nitrogén oxidnak a képződését a szervezetben, az érrendszerben, tágítja az ereket, ezáltal jobb oxigénellátást és jobb tápanyagellátást tud biztosítani, úgyhogy a szív- és érrendszer megfelelő működéséhez bizony az L-arginin aminosavnak a hatásait, nitrogénmonoxid képző hatását is érdemes kihasználni. Ha egy picit ízesebb vizet szeretnénk, vagy teát szeretnénk, akkor dobjuk be a napi teánkba egy stick ágyit, és azt szépen egész nap iszogassuk meg. Ezen kívül ugye B-vitaminokkal is hozzájárul a fáradtság kifáradás csökkentéséhez, valamint a további vitamin tartalmára is megfelelően számíthatunk ennek a készítménynek. Én imádom a koenzim Q10 tartalma miatt a CardioHealth terméket, hiszen minden alapvető energiagyártó folyamatnak a kiindulása a sejtjeinkben az a Q10. Ha nincs elegendő Q10 a szervezetben, nem tudnak a mitokondriumaink megfelelően dolgozni, és nem tudunk elegendő energiát termelni. Úgyhogy a vitalitás szempontjából ez a termék egy Jolly Joker. Feltétlenül használjátok ki a vitamintartalmát és az egészséges szív keringés fenntartásához egyébként is nélkülözhetetlen hatóanyagait. Remélem már mindenki túl van az életmódváltáson, a nyári forma már készen van, ugye? Ha még nem, esetleg augusztusban megy valaki nyaralni, akkor még kapott egy kis időt, úgyhogy akkor még lehet csinálni akár egy DX4-et, akár egy C9-et, még a nyaralás előtti időszakban is, ugye, hogyha van még 4 meg 9 napunk, akkor nyugodtan egy kicsit a bélrendszer támogatása szempontjából is érdemes ezeket a programokat mindenképpen végigcsinálni. Én nagyon szeretem ezt a plant proteint, ezt a növényi proteint, ami akár egy fantasztikus, egészséges, vitalitás megőrző reggeli, vagy ebéd, vagy magunkkal vitt táplálék lehet. Még akkor is, hogyha csak porként visszük, és bármikor föl tudjuk húzni egy kis vízzel a kis shakerünkbe, és napközben is nem kell megállni ebédelni, nyugodtan végig tekerhetitek a napot, végig sportolhatjátok, végig városnézhetitek, biztos, hogy megfelelő minőségi táplálék lesz a kezetekben, hogyha ezt a plant proteint magatokkal viszitek. Zöldborsófehérje és tökfehérje izolátumot tartalmaz, természetesen aloe vera porított változatával, mennyiségével, de hogyha valakinek ez nem annyira ízlik, akkor pedig nyugodtan választhatja a közkedvelt vanília és csokoládé ízű light porainkat is, hiszen ez is egy energiaszegény, de egészséges, aminosavakban gazdag, vitalitás megőrző táplálékként bármikor fogyasztható a nap során. Ha még ezt sem vittük magunkkal, akkor viszont legyen nálunk pár szem ebből a süti bogyóból, mert hogyha ebből kettőt megeszünk és folyadékot iszunk rá, akkor fantasztikus telítettségérzetet fog adni, nem leszünk éhesek, energiát ad, és zseniális rostforrásként szolgálnak a szervezetünknek, úgyhogy ha nem jutunk hozzá, nem menjünk be a pékségbe ételhez, vagy nem akarunk megállni, nem menjünk be a pékségbe, ne együnk mindenféle vackot össze, akkor inkább ebből fogyasszunk 2 tablettát, és ígyünk rá megfelelő mennyiségű folyadékot.
Aztán itt van ugye a legfontosabb öt termék, ezekről már mindegyikről volt szó, csak össze kell hozni, ezeket sose hagyjuk itthon, ezeket mindig vigyük el magunkkal, sportoláshoz, aktív életmódhoz, strandoláshoz, egész napi gyakorlatilag elfoglaltsághoz nélkülözhetetlenek ezek a termékek. És hát mozogjunk. Mozogjunk nyáron többet, ha nagyon meleg van, akkor inkább reggel és az esti órákban, mert hogy ugye akkor hűvösebb van, ha valaki kutyasétáltatásra szánja el magát, akkor is tegye ezt a kutyák érdekében is, vagy az állatok érdekében is feltétlenül a reggeli és az esti órákban. Nincs olyan dolog, nincs olyan szervrendszerünk, amire a mozgás ne lenne jótékony hatással. Akár csak az alvás minőségének a javításában, a több energia, hiszen erről szól az előadás, javítja a közérzetet, a stressz levezetésében egy zseniális dolog lehet, ugye, akár csak egy jó kis esti séta, a koncentrációs képességeket is javítja, edzettebbé tesz, javítja a keringésünket, és hát, hogyha sportolunk, mozgunk, jobban nézünk ki, akkor az bizony növeli az önbizalmat, növeli az akaraterőt, növeli az önbecsülésünket. Ahhoz, hogy sportolni, mozogni tudjunk, ahhoz a csontrendszerünkkel és az ízületünkkel is kell, ízületeinkkel is kell foglalkoznunk. A Freedomot már említettük, az ásványi anyagokról volt szó, de itt van még egy aktív HA és egy ESM komplex nevezetű termékünk is, ami a régióban elérhető és nyugodtan használható az aktív mozgáshoz, sportoláshoz. Aki sportol, aznak feltétlenül legyen a táskájában cooling lotion, vagy akár MSM gel, de az egy gyors energiaadáshoz, vitalitáshoz akár a fast break-et is magunkkal vihetjük, vagy a pollen tablettát is, és hát az ágyi az kerüljön bele bizony a kulacsunkba, és ha az ízületeinket, bőrünket a nyári hőségben, az UV védelemben egyébként is, és az öregedés gátlás miatt is szeretnénk védeni, akkor feltétlenül használjuk a kollagén készítményeinket, akár a marin kollagént, vagy hogyha az egyszerűbb, akkor nyugodtan a kollagén ceramid tablettánkat is magunkkal vihetjük egy hosszabb útra. A stick forma, a folyékony forma nagyon gyorsan, nagyon jól bevihető, nagyon finom íze van, és ilyen módon a bőrköröm hajképleteinket, a normál állapot fenntartását, a hajköröm egészségét is támogatni tudjuk, ezen kívül ugye az ízületeinknek a működését, a porcképződést is, a C-vitamin külön hatóanyagával, illetve a benne lévő antioxidánsokkal szintén támogathatjuk. És hát rendelkezésünkre áll már egy fantasztikus D-vitamin készítmény is, ami nagyon finom ízű, bármikor ott lehet a táskánkba, és a D-vitaminnak sincs olyan szervrendszer, amire ne lenne jó hatással, akár a hormonrendszer, akár az immunrendszer, akár a vitalitásunk fenntartásában gyakorlatilag nélkülözhetetlen. Nagyon sokszor megkérdezik tőlünk, hogy D-vitamint jó, de hát süt a nap, és akkor a bőrben képződik elegendő mennyiségű D-vitamin, és akkor nyáron ugye nem kell szedni. Remélem, ti már ezt nem kérdezitek meg, hiszen tudjuk, hogy ha bent ülünk, ugye az egész nap az irodába dolgozunk, akkor pont abban az időszakban, amikor jó D-vitamin szintézis lenne a bőrünkben, akkor nem vagyunk kint. A bőrgyógyász az azt mondja, hogy 11 és délután 3 között ne legyünk kint a napon, és mi szót fogadunk a bőrgyógyásznak, pont ekkor lenne jó D-vitamin szintézisünk. És amikor meg kimegyünk a napra, mit csinálunk? Nagyon helyesen bekenjük magunkat, ugye, fényvédő krémmel, akkor viszont nincs D-vitamin szintézis, úgyhogy arra a kérdése, hogy szükség van-e télen-nyáron D-vitamin fogyasztásra, azt kell mondjam, hogy igen, pont ezen okok miatt, mert nem megfelelő a D-vitamin szintézisünk, és nem vagyunk elegendő mennyiséget napon. Fordulhatunk a energiaadás szempontjából egészséges energiaitalokhoz is, de csak egészséges energiaitalokhoz. Ez az energiaital vitaminokat tartalmaz, ott van benne a guarana, ami egy természetes koffein származékot tartalmaz, de hát ott vannak benne azok a fantasztikus adaptogén gyümölcsök, amelyek újra és újra lendületbe hoznak, nagyon finom, úgyhogy nyugodtan fogyaszthatjátok. Ha már nem bírjátok tovább a délután folyamán, és mégiscsak szükség van a reggeli kávé után egy másik kávéra,
akkor pedig megérkezett ugye egy Nespresso kompatibilis kávé készítményünk is, ami nem csak kávét tartalmaz, hanem taurint, B3, B5, B6, B12 vitaminokkal van kiegészítve, egy igazi csokoládés aroma, zseniális ízvilág, ha valakinek ez ízlik, bátran fogyaszthatja, este ne, ha csak nem éjszakai programra készültök, vagy valami jó kis koncertre, vagy egyéb ilyen dologra, inkább a délután folyamán, 3-4 óra körül ajánlom az utolsó kávénak az elfogyasztását, mert nagyon ütős, úgyhogy lehet, hogy nem fogtok tőle arra érzékenyek esetleg, nehogy ne aludjanak tőle. Jó, itt külön kiírtam még az energiaszintnövelő és egyéb hatásait ennek a kávénak, szerintem nincs mit beszélnünk tovább róla. És hát a nyaralásokhoz, utazásokhoz biztos vagyok benne, hogy mindannyian összekészítitek és elviszitek magatokkal az itthon is egyébként a napi bőrápolási rutinban használt termékeiteket. Én imádom, amikor reggel föl tudok frissülni attól, hogy egy body wash-sal megmotaktom, és valami eszméletlen frissességet tudok hozni. Krémmintánkban is rendelkezésre állnak ezek a termékek, úgyhogy utazásokhoz magatokkal tudjátok vinni, nem csak a nagy tubusos, nem csak a nagy flakonos változatokat. Egy biztos, ezt a két terméket nem hagyhatjátok itthon, úgyhogy én, amikor még kicsik voltak a gyerekek, akkor is hamarabb tettem be a First-öt a táskába, mint ahogy a gyerekeket csomagoltam össze, és hát ugye itt van természetesen a napvédőkrémünk, a fényvédőkrémünk, ami a 30-as faktoron kívül egy olyan fizikai, kémiai fényvédőket is tartalmaz, amelyek magát a 30-as fényvédőfaktort is védik. Úgyhogy nem mindegy, hogy mikor bomlik el, mikor károsodik a fényvédő hatása, ugye egy napvédőkrémnek, és az sem véletlen, hogy sokan tapasztalhattátok már, hogy időnként azt látjuk, hogy többet tud ez a 30-as fényvédő faktorú krém, mint bármilyen más piacon elérhető, nagyobb fényvédő faktorral rendelkező krém, pontosan a fizikai és kémiai fényvédő faktorai hatásai, hatóanyagai miatt. Amire felhívnám mindenképpen a figyelmeteket ilyenkor nyáron, hogy a gyerekek, az idősek és az állatok különleges bánásmódot, különleges odafigyelést igényelnek. A gyerekek azért, mert nem érzik, hogy leégnek, neked kell bekenni őket. Halálra fagynak már a vízben, már lila a szájuk, akkor sem fognak kijönni, mert ők játszani akarnak. Az időseknél, amire nagyon felhívnám a figyelmeteket, hogy ne engedjétek, hogy a legnagyobb melegben dél meg 2 óra körül induljanak el vásárolni. Rendszeresen eljátsszák ezt az idősek, nem érzik a szomjúságot, sokkal több folyadékra van szükségük, úgyhogy nagyon oda kell figyelni, hogy reggel meg este menjenek sétálni, vagy menjenek bevásárolni, ne a legnagyobb hőségben megfelelő mennyiségű folyadékot fogyasszanak. És hát az állatokra is oda kell figyelnünk, mert ők is érzékenyek, és nem mindig van meg már az az ösztönük, hogy ők elbújjanak, vagy a megfelelő árnyékos helyet, a megfelelő folyadékot nekik is biztosítani kell. Mind a gyerekek, mind az idősek, mind pedig az állatok hajlamosak a hőártalmakra, a hőgutára, bármilyen formáját nézzük is, és a kiszáradásra is hajlamosak, hogyha nem biztosítjuk a megfelelő folyadék mennyiséget nekik. A normál hőmérséklet fenntartása nagyon sok energiát igényel például időseknél, úgyhogy így a szív túlterhelése miatt nő a szívinfarktus és az agyvérzés veszélye. De ugyanezt elmondhatjuk például az állatoknál is, úgyhogy például nagy testű, vagy nagy szőrzettel, jó ajszőrzettel rendelkező állatokat ne vigyél ki délbe sétálni. Ezeket mindig este, akkor, amikor már lehűlt a levegő, feltétlenül csak akkor érdemes velük mozogni, mert minimális megterhelés is bizony nagyon komoly egészségi károsodást okozhat. A gyógyszerszedés tovább bonyolíthatja, ugye főleg időseknél a szövődményeknek a sokasságát. Állatoknál feltétlenül figyeljünk a kullancs, bolha írtása, a megfelelő tappancsvédelemre. Ne felejtsétek el, hogy a
beton iszonyatosan föl tud melegedni. Van ez az 5 másodperces szabály, ha a kéz fejedet ráteszed a betonra, és 5 másodpercig nem tudod ott tartani, akkor ez az állatnak a tappancsát meg fogja égetni, úgyhogy ne vidd ilyenkor sétálni, vagy csak földútra, vagy csak füves területre, vagy pedig föl kell locsolni. És minden évben előfordul egy csomó tragédia. Ezúton is szeretném fölhívni a figyelmeteket, hogy autóban soha nem hagyunk gyereket, állatot, még akkor sem, hogyha csak nagyon rövid időre, 1-2 percre szeretnénk bárhova beugrani, soha, soha nem hagyunk, még lehúzott ablaknál sem, pillanatok alatt fölmelegszik az autó, akár 70 fokra is, és tragédiát tud okozni. Hát körülbelül ennyit szántam volna a mai napra, egy kicsit a vitalitás megőrzése, és mindenkinek nagyon-nagyon aktív, nagyon szép, balesetmentes, mindenféle tragédiától mentes, nagyon boldog nyarat kívánok, és találkozunk természetesen minden kedden és minden szerdán veletek, akár offline, akár online, küldjük meg az előadásoknak a témáit, várunk benneteket szeretettel, de amikor elmentek nyaralni, akkor természetesen megbocsátjuk, hogyha nem csatlakoztok hozzánk. Sziasztok!